Ott a Marci, ott a Titus, ott a Szabi, meg itt vagyok én. Na Titus, akkor mi játszunk ezek egy meccs lesz, bro. Ez nagyon komoly lesz. Mi van más csapat is? Már mit hittél? Ja, azt hitte csak mi leszünk. Halott vagyok. Amúgy itt nem lehet egyedül rassolni, mert a duóba abban még lehet. Csak egy embernek van itt bőrszettje. Az be... Nem, többi nincs semmi. Ha jól láttam. Nem, az egyiken vasszett van már. Meg a másikon is. Az egyik piros. Nézd, én nekem meg mondom, minden meg lesz 4 stack vas. Minek neked annyi? Nem tudom, csak úgy szedem. Egyik Hát még van. Kussolj már, Marci! Jó, közel nem vagyok hozzád. Amikor... Szedd ki. Jó, lehet, hogy basszett. Szedtétek? Jó, így. Te bakut. No, itt van. Itt van. Jó, akkor. Nem, mert fölvettem már megint az. Itt vannak a sárgák. Hol? Itt vannak. Itt voltak. Most ment vissza az egyik cigány. Az a Titus volt, te hülye. Jó! Jó. Hát én üzletember vagyok. Marci, te hülye vagy. De nem, már van 4 stack most. Ez meg Muhammed. Beszarok. Itt vagy. Megyek szemből. Ja, hogy itt van egy lyuk. Hát én ezt nem tudtam. Hát mi mit csináljuk ezzel a sok vassal? Marci, kussoljál be azzal a sok vassal. Ledobom. De nehogy ledobjad. Marci, van ott láda. Szabika, tudsz adni 4 darab diát? 4-et. Kérlek. Tudok, van egy. Adjad már oda, Szabika! Az összes nem adom oda. Nem, csak add oda, én meg veszek magamnak diaszettet és visszaadom. Nem, nekem is kell mi a szem. De neked minek, mikor se... Ne, nézd meg, kék az izé, az dia. Hát mi Légy, siet Szabi. már, Laci. Elmegyek állni még. De Szabika, add oda a diát, azt utána odaadom vissza. Nem, itt nem, én ismerlek. De csak diaszettet veszek, Szabika. Hol, én itt vagyok középen. Titus kell lavas. Már nem. Ja, pedig én nálam van annyi, mint a rossz sem. Jó, mert hülye vagy. Még ez is, még van a... Este 8 és ilyenkor nyírják a füvet. Várjál, Szabika, az összes diádat add ide, ami van. Ármin! Nem Ármin, kapva. Megyek, egyedül leszem. Tudjál már innen! Szabi, add már oda! Ármin! Akkor kiveszem a kezedből a telefont. Jó, odaadom, odaadom! Adjad oda! Jó. Kurva. Ne Na, dobd az összeset. Percet picsok. Ez a rohadt beragadó billentyűk. Ki fogom kapcsolni. Szabika, húzzál már el onnan a diagenerátoron. Minek neked ott semmit nem csinálsz a csapatban, semmit nem teszel hozzá. Húzzál innen. Hey! Amíg kell húzok. Mi van? Minek What neked? are you doing now? Van egyre valahány diád, de azt már... Keresek még egy diaként. Jó lenne. Nincs több. Akkor adjad oda a diáidat. Ezek nagyon... Semmit nem csinálsz a csapatba. Csak itt vagy és semmit nem csinálsz. Amit te mondod, hülye gyerek, hogy legyek itt. Igen, de semmit nem csinálsz. Akkor gyere. 8-16 dia kell. Szabika, takarodjál el onnan. Hát, Mi bajod? Minek neked? Adjál már olyat blokkot. hát azért a vasam már van elég a... Most minek neked, Marci? Az egész inventory teli van blokkokkal. Ne vegyél többet. Ha már nincs hely. Ja. Az egész inventory teli van blokkkal. Szabika, takarodjál már el innen. Szabika, hogyha most adsz 4 darab diát, akkor elmegyek. Én adok 4 darabot Ármin. Akkor adjál, de nem adtad oda. Sőt, még kapod is hozzá. Jó, adjad oda.
mi a szerben Nem vagyunk? azok jönnek. Elmegyek még csak, nagyon kevés, még csak 6 darab diát. Aztán 21. Köptyélek ott. Köptyélek, gratulálok. Nekem is ebből a 9-be fedeztem föl. Szabika, húzzál már el onnan! Egészért olyan neked csinálsak 9 darabot. Minek neked az? Egész tudás. De én magamnak gyűjtöm, akkor adjad oda nekem. Venni kell még egész napot De csinálni. mennyit van? Itt a pálya közepén. Világöperátor. Milyen pálya közepén? Hát, megyek vissza. Hogy ott Nem önnek? lesz. Jó, én TNT-ztem. Jó, nice. Osztok, milyen komoly szedésük van te. Hülye, ennek nagyon messzire elütött. Jó. Ennyit leugrott. Nem semmi. Kinek kell nedőred kor? Nekem. Jó! Jó. Megyünk még egyet. Aha.